gyere el te is és válasz hobbit. Ezzel a felszólítással vette kezdetét a kétnapos kreatív alkotóműhely és bőrze Budaörsön, és a vállalkozó szelleműek ilyen kis nyuszikat is gyárthatnak, ami itt ül a kezembe. Ezt nem én csináltam, az az igazság, de szívesen csinálnék ilyet. Nehéz egy ilyen figurát megalkotni? Nem, nagyon könnyű, még gyerekek is tudják, és még gyereklelkű felnőtteknek is ajánlom. Igazából gombocokat kell gyúrni, és azokat kell összeragasztani és formázni. Mennyi idő alatt készül el egy ekkora, ilyen típusú figura? Hogy nyuszit leültetem biztonságban. Körülbelül negyed óra. És mennyi ideig kellett tanulni, vagy elég pusztán a vele született kézügyesség? Erre nehéz válaszolni. Hát tanulás is kell hozzá természetesen, és némi kreativitás. És ezeket ki is kell égetni, gondolom. Az az igazi, ha kiégetjük, akkor lesz terrakotta színű. Szerencsére már a repülőrajt is nagyon jól sikerült, így túl sok mindenen nem kellett már változtatnunk ahhoz, hogy még sikeresebbé tegyük ezt az alkotóműhelyt. A látogatói eligazításban szorultunk némi nemű finomításra, javításra, de ezen kívül a rendezvény már tavaly is tökéletesen működött, és idén is tökéletesen működik. Tavalyi év folyamán az elmúlt, akkor a 2 nap alatt 1000 látogatónk volt. Idén legalább ennyire számítunk. Az a mostani adatok alapján, amiket így néztünk, legalább annyian lesznek idén is, ha nem többen. Tavaly 32 kiállítónk volt, és nekik javarészüknek foglalkozásuk is volt, de ezen kívül voltak szabadúszó művészek is, akik értékesítés nélkül voltak jelen a kiállításon. Idén több kiállítónk van, és több foglalkoztatónk van. Fejlesztettük a lehetőségeket is, több jobb fénytechnika van fönt, jobb asztalokat bocsájtottunk a kiállítók rendelkezésére, hogy minél minőségibb rendezvényt tudjunk megszervezni. Ez a kiállítás 2 csarnokban, a Lloyd Studio és Rendezvényközpont 2 műtermében kerül megrendezésre, együttesen közel 1000 négyzetméteren, plusz a szabad terület. Ez a rendezvény már a maga nemében elég nagyszabásúnak mondható, ez tény. Nagyságrendileg az elmúlt 2-3 hónapban szinte folyamatos munkát adott a cégünknek. Egy kerámia tojás húsvéti ünnepekre készül, rizspapír, egy kerámia alap, aranyfüst és különböző kis apró csínyek, amivel a szépséget növelni tudjuk. Mennyire nehéz elsajátítani ezt a technikát? Hát van, aki azt mondja, hogy nagyon könnyű, szerintem nem nagyon könnyű. Hosszú évek kellenek ahhoz, hogy az ember érezze az anyagot, érezze a színeket, hogy kapcsolódik egyik anyag a másikhoz. Szerintem türelem, szépség, de jó, maga a folyamat nagyon jó, tehát azok az évek nagyon kellemesen telnek, kellemes társaságba, otthon is lehet szórakozni vele, hogy mindenkinek ajánlom ezt a gyönyörű hobbit. Az, hogy milyen minta kerül a tojásokra, az önön múlik? Az egyénenként változó, a színvilág is változó, a forma is változó, tehát a tanárnő rábízza a diákokra, a tanulókra a formát és a színvilágot is. Hogy került? Azt látom, hogy most aranyozza a tojás, de az a kép, vagy képek hogy kerültek rá? Ez egy rizspapír, ami egy nagyon vékony fólia, egy ragasztóval visszük fel a felületre, ez pár percen belül megköt, ha esetleg gyorsítani akarjuk a folyamatot, akkor rászárítunk egyszerűen hajszárítóval, és utána jön a többi, tehát maga az alap, van egy árnyalás, piktorikó, füstök, ez fantázia kérdése egyébként. Tényleg fantázia kérdés. A Zsófi mindig azt mondja, hogy ahány darab, annyiféle. Ahányan vagyunk, olyan sokféle darabot csinálunk. Ha elkészül, akkor a műtárgyat hazaviheti? Igen, természetesen. Hány ilyen, most nem feltétlenül tojás, hány ilyen technikával készült tárgy van a lakásában? Ajajaj, megszámlálhatatlan, nagyon sok is a családomnak és a barátainknak is. Úgyhogy erre mindig van vevő. És ajándékba is nagyon szép. Így van, ez a tojás például ajándékba készül a lányomnak. Hát itt ebben a pavilonban, ahol most vagyunk, ugye van ez a hátsó részleg, ahol a mi műhelyünk van, dekopás gyerekeknek és felnőtteknek. Ezen túl van selyemfestés, a kolléganőm country festést csinál itt mellettünk. Van a másik oldalon scrapbooking,
és azt hiszem, hogy ebben a pavilonban kerámia festés van, Powerpole, ami textilszobrászatot jelent, illetve hát a másik pavilonban is vannak különböző tevékenységek. Itt leginkább a festéssel kapcsolatos technikák jelennek meg ezen a területen. Én úgy gondolom, hogy azért, ha elnézzük a létszámot, most egy picit még csendesedett is reggel óta, elég népszerű mindegyik technika. Vannak egyszerűbb tárgyak, de természetesen itt is vannak bonyolultabb tárgyak. Van, aki először vesz részt most ezen a foglalkozáson itt a bőrze keretén, viszont vannak olyan állandó, úgymond tanítványaim, akik van, aki már 4-5 éve jár, és 4-5 éve részt vesz ezeken a foglalkozásokon, ők már komolyabb tárgyakat is el tudnak készíteni. Itt például mögöttem az asztalnál a hölgyek, akik éppen dolgoznak. Itt a hölgyel, aki itt ül a szélén, előtt 2 tojást látok, és ebből ugye következtetni lehet, hogy a húsvét és a tavaszvárás jegyében zajlik ez a vásár. Igen, ő ezeket az úgynevezett Fabergé tojásokat csinálja, kicsit aranyozunk, egy kicsit díszesebb, viktoriánus képekkel és díszveretekkel díszítjük, de a gyerekeknek, illetve akik még csak most kezdenek barátkozni a technikával, lehet papírtojásokat, hungarocell tojásokat, tehát egyszerűbb technikával is elkészíteni ezeket a húsvéti díszeket. Kis segítsége mindenki valami szépet tud alkotni, ezért vagyunk itt, hogy segítsünk ebben. Én 4 évig Olaszországban éltem, és ott jártam különböző művészeti iskolákban, igazából ott szívtam magamba ezt a fajta dekopást, tehát ezt az olasz irányzatot, és hát utána itthon ezt azért tovább dolgozik, az ember tökéletesíti. 2007 óta működik ez a műhely, amiben mi oktatunk, dekopást oktatunk. Patchwork manapság igen divatos technika, takarókat, egyebeket készítenek, mi most foltberakásos tojást készítünk. Az a lényege, hogy apró pici anyagdarabokkal, valamit kitalálva, bevágva a tojást, begyűrködjük az anyagot, megdíszítjük szalaggal, és ilyen gyönyörűségekkel. Megfogok egyet, jó. Mert hogy ez tényleg nagyon... Miből van maga a tojás? Hungarocell tojás, könnyen vágható, díszíthető, lehet rá ragasztani, festeni, dekupázsolni, bármit. Mi most ezt a technikát választottuk. Ugye kint találhatók itt ezen a kiállításon és bőrzén Magyarország legnagyobb hobbiboltjai, illetve azok a művészek, akiket amint már említettem, egy nagyon szigorú minőségi lista alapján állítottunk össze. Úgyhogy mindenki úgy gondolom, hogy izgalmas standard érkezett. Van egy internetes fórumunk, ahol állandó jelleggel zajlik az ő hirdetésük is, ismertetésük is, illetve ugye maga az alkotóműhely rész, az egy nagyon nívós művészekből összeválogatott csapat, akik ilyenkor találkoznak, tudnak beszélgetni, meg tudják osztani a tapasztalataikat. Abszolút. A felhozatal országos, sőt határon túli magyarok is érkeznek ide, mint látogatók is, és mint kiállítók is. Azért Budaörs és környéken, mert ez az a rendezvény helyszín, ahová kifejezetten ugye azok látogatnak ki, akik ebből a régióból érkeznek. A Buda Expo Kft-nek is Budaörsön van a székhelye, tehát egy kicsit ilyen lokálpatrióták is vagyunk, illetve azt tapasztaltuk, hogy ez az a közönség, akire a kreatív hobbiboltok és az alkotóművészek régóta várnak, tehát akik nem csak eljönnek, bámészkodnak, nézelődnek, hanem értékben is vásárolnak. Ez ugye sajnos azt kell, hogy mondjuk, hogy ezt a piac diktálja. Ellenben ennek a környéknek sem kell bemenni a városba feltétlenül egy ilyen nagyobb tömegrendezvényre, ahhoz, hogy egy színvonalas, nívós kiállításon részt vehessen, illetve alkothasson. Külső területeken különböző házi készítésű ételek és italok, kézműves sörök, pálinkák, biochips és sült húsok találhatók, úgyhogy mindenki megtalálhatja a számítását, még egy apuka is, akit annyira nem érdekel a kreativitás.